És meg is jöttem. Folytatás. Na, akkor filmezünk. This thing Film. growing inside me. I've been fighting it for 6 hard years. Recseg a jég. Dr. Amaral was developing a cure for the Cronon syndrome. She was the only one who could administer the treatments that kept my sickness at bay. Paul? And Jack had taken her away from me. How the fuck did this happen, Martin? How is it possible they managed to take her? Paul, this is your illness talking. I'm on your side. Easy, you're... They took her. Without Sophia, there's no chance of a cure. We did all we could. But there are forces within Monarch working against you, and I believe Burke was just the tip of the iceberg. It wasn't just Joyce that did this. Sir? We've recovered Dr. Amaral's laptop. We have it set up over there if you want to take a look. I'll be right there. Na és itt mi lesz a döntés? I want to go over Sophia's figures. Harmadik elágazás. If she's right, the fracture is escalating a lot faster than we anticipated. You know the future. Dr. Amaral doesn't. Is the lifeboat even in a viable state for activation? She's trying to convince you the schedule's wrong. Why? To get you to rush this? To make a mistake? The people opposing you. She could be one of them. She isn't. Are you willing to bet the entire plan on that? I implore you, hold off on activation, Paul. Arra kell menni, vagy mi? Let me clean house. Hú, az a fejfordulás, ez furcsa volt. Ja, itt a How do you laptop. want to proceed? Somebody was working against me. Somebody close. Martin Hatch. Sophia Amaral. Válasz ki, Sophiában vagy Hatchben bízol. Na ez érdekes ugye annak tekintetében, hogy ugye tudjuk, hogy Hatch az, aki most így szervezkedik. Na jó, hát nézzük. I want to apprehend him. Immediately. So I have some information about Martin Hatch. Martin had been my closest advisor for years. I began to wonder if that had been a mistake. Sophia's loyal. She's always been loyal. I don't think we can trust her. The way she looked at the countermeasure like she's seen it before. She knows what it does. Sophia's research had saved my life. Loyalty doesn't run any deeper. Igen. Na nézzük, mi a másik. All right, Amaral. Let's go fix the time machine. I said I'll try. Evidence was mounting against Sophia. I couldn't simply ignore it, despite everything we had been through. And she knew you'd never make it without those treatments. And she took them away. If she'd turned against me with what she knew, the damage could be immeasurable. Hát ebből nem sokat tudtunk meg. Hú, az most hogy... Lényegében igazából Sophiában kéne megbíznunk, mert tényleg, ahogy mondta, szinte megmentette az életét, úgyhogy valószínűleg akkor, bár azt is el tudom képzelni, hogy amiatt, tehát hogy most őt elvitték, átfordítják a túloldalra, és akkor...
probléma az, hogy nem tudom melyik a jó választás a történet szerint, tehát hogy jól jöjjünk ki a sztoriból. Mert lehet, hogy az a jó, ha Hatch most letartóztatják, vagy meg bebörtönzik, vagy ki tudja, hogy mi fog még történni. De mondjuk, várjunk. Most eszembe jutott valami. Szofiára ráküldték a drónt. Azt valamiért oda küldték. Szóval szerintem Szofiában már alapból nem bízik. Hát ez jó kérdés. Most tényleg az a baj, nem tudjuk, hogy Hatchnek például mi a motivációja. Mondjuk Sofia most nincs náluk, úgyhogy megbízhatunk Hatchben, mert Sofiát elvileg nem tudják elfogni, mert nincsen ott. Jó. Meggyőztem magam, legyen az E. You're right. We need to stick to the original plan. Ó, és most a bal oldali lett. Whether Sophia's date is good or not, we can't deviate. Jobb, bal. Clearly we have been compromised. Put a team together. Find out who she's been working with. Actually, I've already got something on that front. They just pulled this from the security feed. Egy Surface-en. My God, it's her. Who? Her, Martin. She's one of our employees. How the hell? We got too big for you to screen everybody personally. We didn't have an ID on her until now. Ki az? Beth Wilder. She's one of our others. Csajci. We've already got a kill team after, but We won't be able to kill her. Not yet. How can she be working with Jack? How does she even know him? I told you, Paul, we can't trust our own people. Who knows how deep this goes? Find out. De tudja, hogy a íze is benne lesz, hogy a... Jaj, hogy hívták Jacknek a tesóját? William. Beth Wilder. Ugye, mert Bethnek It was the first time I'd heard her name. címzett videót úgy, hogy nem ismeri. Tehát valahonnan ismeri, tehát... szóval bonyi. When it all started. Hú, ez mi volt ez a 3 FPS? She'd been here the whole time, working against me from the inside. And she wasn't the only one. Hoppá. Azt hiszem, kezdem súrolni a határokat, ez már 37, legutóbb ugye 47 volt a közösségi. A barátaimmal nem értek egyet, tehát ez teljesen egyértelmű. Tehát ebben kérdésem sincs. Na, hát jó van. Nézzük a movie-t. The treatments, they're losing their effectiveness. Sophia, you shouldn't worry so much. Ja, ez volt a visszatekintés, ez most. I need to get in that lab. There's something in there that I need. The lifeboat protocol. Paul's a very dangerous man, and things will only get worse if he continues unchecked. What is it that you're so threatened by, Martin? Do I look threatened to you? Félig magyar, félig Dr. angol. Amaril's report. The stutters, they're increasing in frequency. What is that? A chronon disrupted life form. Extremely hostile. It's Dr. Kim. Let's go! Let's go! No, don't! Put one of those on! Charlie! Let's go! Let's go! Na most jön a film. Az kár, hogy nem írja, hogy hány perces. Birds walking.
Na mi van, Charlie? ...17 órával az időtörés után. Ja, ezt nem tudom, hogy lehet ezt meg... Rühelném, ha az szemcseppet kéne adnom magamnak, nem bírom. Wow. Fúj. Honnan lehet olyan monarkos jackit szedni? And what did Burke want with it? Well, I don't know. I don't even know what the lifeboat protocol is. It's a sanctuary. Designed to shelter a list of Monarch's essential personnel to weather the storm until they can develop a solution. Essential personnel. Mhm. So that means De kiválasztottak, igen. I'd be on that list, right? Not under Paul Serene's lead, you wouldn't. Nem biztos, hogy rajta vagy a listán. Too consumed with grand ideals and delusions. You know what I find to be the most terrifying notion on this planet? The idea of God. Simply the idea. A being with that much power. The ability to take and give so freely. That kind of control. It should be feared, not worshipped. Yet, people believe in it. Just as people believe in Paul Serene. See, what's so scary about God isn't his control, but rather, if he ever lost it. Paul Serene's become unhinged, Charlie. He's triggered a catastrophe. He has the chance to fix it, but he's choosing not to. He's choosing to let things end. Name of time. And this is where we come in. We risk too much leaving the keys to the kingdom in one man's hands. We need insurance. There's something called the CFR. It's a crucial key to our survival and must remain safe. But as long as Paul is the only one with access to it, it isn't. With access to the CFR, I would take over, get Monarch back on track, and once I do, restructuring would be in order, Charlie. Restructuring that would see you as my right hand. I'd be on the list. Absolutely. Aha. Rohadt jó a sztori. Nekem nagyon tetszik. Then I need to go back to Monarch. And that sort of privilege escalation, it can only be done from the inside. Cheers. Én is rajta vagyok a listán. Nem tudom milyen listán, de valamilyen. That's good. I put the island on lockdown, but the pump house on the west side has an old supply tunnel that runs beneath the bay. No one knows about it. You'll go unseen. Time is of the essence, Charlie. Better get to it. Commander Davis. Yes, sir. Head to the perimeter lab. We're moving forward. The frequency of the stutters is still unpredictable, but they're persistent. Erratic, but persistent. I need certainty. If I initiate the protocol, there's no going back. Mr. Serene, something like this. There is no certainty. We've never dealt with it before.
How long? We've been running Dr. Amaril's simulations. It's hard to say without her to confirm, but... Just give me a time. The Joyce field could collapse within 8 hours. 8 óra. If you're going to proceed, now would be the time to decide. Közeledünk nagyon a végéhez, már csak 8 óra van az idő végéig. Charlie. Fiona. Hey, bud. Where you going? You're right. Time's ending, just like you said. And the lifeboat protocol? It's a place. They built it to protect people from the fracture. Üdv a chat szobában. Hát, szevasz. Is there's a list, and anyone who's not on it is pretty much fucked. But if we make it back to the Nem szakadt meg a net. I can get us on the list. Eddig még. This entire island is on lockdown. How are we gonna do that, Charlie? There's a tunnel. Hey, all right, if you are lying to me this time, I swear to God. Get off! Tired of shit. I don't know why you're doing this, but I don't have to put your name on shit, motherfucker. It's fine. I'm gonna tell you why you're gonna put me on that list. De szeretnék ilyen ütéseket megtanulni én, és hogy kell úgy megütni valakit, hogy egy kis ütés, és fél halott legyen már. Nem szakad meg a net. Akkor miért üdvözöl engem a Twitch a chat szobában? Kirobit is jó, meg minden jó, úgyhogy no problem. Vacakolt a chat kedden is? Nem tudom mit csinálni, egyszer csak úgy üdvözöl. Üdv a chat szobában. Hát, kösz. Jó van. De egyébként meg semmi, nem történt semmi. Jó. Lehet, hogy csak ez ilyen Twitch újdonság. Üdvözöl mindig, hogy nehogy azt így, hogy egyedül vagyok. Üdvözöl, hogy hello. Én itt vagyok, és figyellek. De vissza a sztorihoz. Na szóval ő tud valami hátsó bejáratot ezek szerint. Valami csatorna, vagy nem tudom mi ez, pince. Wow. Good evening, Dr. Amaral. Squirmed in my straits. So, he said, here we are. 5 minutes out, Mr. Hatch. What is that? Not sure. It was playing when we came in. Into the darkest dungeon, located in the soft depth of the I've come to free you. Aha! Rájöttél valamire, Nesin? Imprisonment. It's unsettling. It's time for you to rejoin the others. To return to the infinite. Nem már tudtad. Aha! Na ez micsoda? Ez itt.
Shifter? Az ott egy shifter? Beléptek a... Ó! Basszus, én azt nem értem. Ha az a játék ilyen lesz a végéig, akkor hogy van az, hogy nem tudom, úgy annyira nem hallok róla. Hát ez eddig zseniális. The fuck is that? We're under the bay. Most robbantotta föl, aha. Liam? Hát 2016-os elvileg, úgyhogy... Hoppá. Most jön az, hogy run. Mondtam. Szóval elvileg 6 éves a játék. Azért már nem pif-puf. De egyébként maga az akció jelenetek is kurva jók benne. Tehát én például a lövöldözős pif-puf részeket tökre élvezem. Na mindegy, szóval csak azért, mert eddig nálam a játék szerintem nem tudom, 10/10-es. Kurva jó a sztori, tök jó játszható, basszus. Hey, no, we're with Monarch! What don't you understand? No, get on the ground! Hey, no. Hey, I'm the one that called it in. I'm Hatch's guy. One gun. Yeah. Where's she? She's a chronon scientist. She's important. We have to get her back to Monarch right away. Please. Get the fuck out of here. Now! Yeah. Nem halt meg a csávó szerintem. Csak nem hal meg, elég fontos szerep. A Remedy elég nagy név, sztori és kalandjáték téren. Hát ugye én most a Remedy játékokat játszom végig, az igen. És ugye ez eddig az 5. Jól számolom? Kb. És eddig kurva jó sztorik vannak benne. Hát a Max Payne tök jó volt. A Max Payne 2 tök jó volt. Ellen Wake, hát egyszerűen rohadt jó volt. Most ez a sztori. Már várom a kontrollt. Hogy meghalt? A nurse, huh? I'll see you there. Burke. You fuck. A kontroll is jó lesz. Mondom, már várom. Hát annyira jó, hogy látom így a Remedy-nek a fejlődését. Tehát a Max Payne még olyan volt, ilyen kis aztán az Ellen Wake már mennyivel jobb volt. Mondtam, hogy nem halt meg. Ez a játék, ez szerintem eddig a legjobb játszhatóság téren. És akkor még van a kontroll. És akkor majd még jön ugye a Max Payne-nek a remake-je, vagy remaster, nem is tudom melyiket csinálják. Ez mindig keverem a kettőt. Remake-et csinálnak, azt hiszem. Meg hát ugye az Ellen Wake 2 is készül közben. Hát egy pisztoly. Hát vagy ott is egy, igen. Nekem az egyértelműbb lett volna.
Szerintem dühös lett most Burke. Szerintem. Arra, hogy rálőttek. De csak tippelek. They're all good men. Monarch's finest. Paul, what about my treatments? I'm afraid so. You know what this means? You don't know for sure. I'm a danger! Jack. He wants me to become you. He wants me to suffer. Until the end. Joyce and Wilder. But what was troubling me is who got them into Kim's lab. A Quantic Dream is jó. Bár az utóbbi időben nagyon sok mindent nem csináltak, de... Ugye most csinálják ezt a Star Wars játékot, ami... Hát... Nem tudom, hogy hol tartanak vele. De nagyon úgy néz ki, hogy így... Igazából még sehol. De amúgy jó, igen, azt a sorozatot is végig kell játszani, bár az nem sorozat hivatalosan. Ugye, jó, Remedy-se. De az is érdekel, ugye a Fahrenheit helyzetet már játszottam, streambe is, nagyon régen, talán streameim kezdetén. Aztán a többi. Heavy Rain és a Beyond Two Souls, igen. Ugye, hát igen, azt kéne. A Heavy Rain kéne, utána a Beyond, vagy hogy is volt? Liam? A Heavy Rain volt előbb, nem? Heavy Rain, Beyond Two Souls, és utána a Detroit. Glad you could make it. I was just telling your girl here how concerned about you we've been. Emily, we need to go. Go. What's the rush? Ki ez a taplóképű? Emily, let's go. Ja, ugye Emily meg nem tudja, hogy ő mit dolgozik. Tehát, hogy ő igazából egy ilyen action hero. De azt hiszem megtalálta az ellenfelét. Most meg tudja. Hát... Most a security is most mit gondolt? Most mi történik? Oda hívja az erősítést, és akkor mi lesz? Emily szerintem nincs elragadtatva. Emily, give me the keys. Give me the keys. Get away from me. Get Emily, away. listen. No. Listen, please. This is not who I am. This is not. I'm telling you, I never felt good doing this. I never felt good doing this. But it's the only thing I knew how to do. And
And when I got back, I couldn't find anything. I couldn't find anything to do. And Monarch, they found that useful, and they put me to work. But I swear to God, I couldn't stand being alone. So every Tuesdays and Wednesdays, I would walk down the street because it was the only 2 nights at the bartender. She wasn't at school. And I told myself every night to ask you out. It took me a fucking year. Emily, if Monarch, if they gave me structure, you gave me purpose. I did this to protect you. I did this to protect us, our family. I did this to protect our family. And Emily, you have to listen to me. Something terrible is coming, and I will explain to you on the way, but we have to move. We have to move right now. If you will just let me protect you one last time. Please. Please, this is me. It's me. It is me. Okay, we have to go. We have to go right now. Okay. Yeah, it's Pierce. I'm at the perimeter lab. So I have some information about Morton Hatch. Ajaj. I want him apprehended. Immediately. Rájött, hogy rosszul lő... Jaj. Oké. Holnap folytatjuk. Jó. Szerintem marha jó a sztori. Valami belelóg a szemembe, és nem látom, mi az. Lehet egy hajszálam. Juhú! Holnap megyünk tovább. Marha jó. Nekem rohadtul tetszik a sztori. 4. fejezet első rész, Donnelly kikötői híd. Izgalmasan hangzik. Na jó van. Legyetek jók. Jó éjszakát. Én még fogok egy kicsit kodozni a Discordon, de nem olyan fontos. És akkor holnap találkozunk. Ha nem alszom el, akkor 7-kor. Már elaludtam, úgyhogy 8-kor. Úgyhogy 7 és 8 között valamikor. Jó? És akkor megyünk tovább a 4. fejezet első résszel. És a többi, és a többi. Holnap van sütörtök, aztán még péntek, és akkor letudhatjuk az egészet. Az jó lesz. Izgi. Köszönöm a figyelmet. Köszi, Nefin, hogy itt voltál. Remélem holnap is itt leszel, ha nem streamelsz. És akkor tényleg jó éjszakát, meg minden. Sziasztok!